Pontszebben a teátrummal megittam egy teátrummal. Mi vagyunk a Szegedi Teátrummal csapat. Bár kicsit töredékesen, mert Reni nincs itt, de a tanárnő itt van. A Békés Csabai Színház vetélkedőjének második fordulójában azt a feladatot kaptuk, hogy állítsunk össze egy videóinterjút azokból a személyekből, akik már jártak a színházban. De ez egy kis nehézséget okozott nekünk. Mivel Szegeden kevés olyan embert találtunk, aki járt már Békés Csabán. De mégis akadtak páran, ezért most ők következnek. Üdvözöljük Boldog Zoltánt, iskolánk volt magyar tanárát, aki jelenleg az Irodalmi Jelen című folyóirat szerkesztője. Megkérem, meséljen nekünk a Békés Csabai Jókai Színházban megélt élményeiről. Én Békés Csabán tanultam a Tevan Andor nyomdaipari szakközépiskolában, amit most Szent-Györgyi Albert középiskolának neveznek, és a kollégistaként, meg diákként sokat látogattam a Jókai Színháznak az előadásait. A Jókai Színházban az az érdekes, hogy nagyon együtt él a városnak a szellemi életével, vannak könyvbemutatók is, de a színházi előadások közül nekem az egyik Jeanne d'Arc előadás volt a meghatározó. Ez egy zenés, modern darab volt, egy kis modernkori ráadással, és én akkor csodálkoztam el, hogy egy ilyen klasszikus történelmi témát, mint Jeanne d'Arcnak a témája, hogyan lehet ilyen modern módon, ilyen pörgősen előadni. És azt hiszem, hogy ott szerettem egy kicsit bele a színházba Békés Csabán. Nem mellékes, hogy szerintem az egyik legjobb vidéki színházról van szó. Van egy kollégánk, egykor kollégánk, állandó szerzőnk a lapnál, Zalán Tibor, aki éppen most kapott Babérkoszorú díjat, korábban József Attila díjas költő volt, és ő a dramaturgia a Békés Csabai Színháznak. Emellett nagyon jó a színészi gárda is. Én meglepődtem azon, hogy a város például hogy meg tudja tartani a színészeit, a művészeit. Az egyik volt ismerősöm, aki 4 évvel fiatalabb nálam, egy kunálgotai, Délkelet-Békés megyei kis faluból származik, és ő is a színháznál tudott maradni. Elment oda tanulni, elvégezte a kis tanfolyamot, kis OK-s tanfolyamot, amit színészeknek tartanak, és végül a színház azt mondta, hogy jó, maradjon ott. És máig az egyik legfontosabb fiatal színésze a társulatnak. Ő például az Antigonéban szerepelt, és ha nem tévedek, akkor lehet, hogy nem éppen Kreunnak a szerepét játszotta, de nagyon fontos szerepet vitt. A másik egy díszlettervező lányka, aki szintén a kis falumból származik, Kunágotáról, őt is megtartotta a színház, és díszlettervezőként, valamint asszisztensként dolgozik ott. Úgyhogy nagyon nagy az ereje a színháznak, nagyon jó programokat szoktak összeállítani, és nekem a Jeanne d'Arc az egyik ilyen emlékezetes darabom, a másik meg, amikor kivitték a színházból a Jézus Krisztus Superstar című musicalt a sportcsarnokba, az is egyrészt teltházat eredményezett, másrészt egy életre szóló élmény volt, az mondjuk édesanyámnak a kedvence, nem pedig az enyém. És milyen gyakran látogatja a színházat? Most egyre ritkábban sajnos, tehát amikor legutóbb voltam 1,5-2 éve, akkor az ismerősömnek a darabját néztem meg, mármint azt, amelyben játszott, Nagy Róbertről van szó, akit az előbb is említettem, tehát nagyon ritkán megyek arrafelé, de főleg irodalmi esteket látogatok, tehát számomra átalakult a színháznak a funkciója, amikor a Bárka című lapnak van egy irodalmi estje, akkor gyakran ellátogatok oda. Van-e valami negatív élménye a színházzal kapcsolatban? Hát nem kifejezetten negatív, szerintem inkább vicces és érdekes élmény. Egyszer egy Victor Hugo darabot adtak, már nem tudom, mi volt pontosan az előadásnak a címe, de azt tudom, hogy egy néni elaludt mellettem, és olyan jót aludt szerintem fél órán keresztül, hogy még horkolt is, és arra ébredt fel, amikor a színpadon elkezdték főzni a pörköltet, és akkor így fölkapta a fejét, és azt mondta, hogy de jó illatok vannak itt. Ennyi volt, de persze fél órán keresztül, lehet, hogy nem fél óra volt, 20 perc horkolt, és ez az ébredés, hogy végül is a színháznak a bátorsága, hogy mertek egy pörköltet főzni, amely a darabhoz meg az előadáshoz tartozott a színpadon, az visszarángatta őt ebbe a közegbe. Ez volt szerintem az egyik ilyen meghatározó élményem, ha nem is teljesen negatív tapasztalatom. Rendben, köszönjük szépen, hogy időt szakított ránk. Kérem.
Üdvözöllek, kedves András, itt vagyunk jelenleg a Szegedi Ifjúsági Házban, és örülök, hogy elfogadtad azt a felkérést, hogy interjút készíthetünk veled a Békéscsabai Jókai Színház számára. Kérlek szépen mutatkozz be, és meséld el nekünk, hogyan voltál, hogyan kerültél te kapcsolatba a Békéscsabai Jókai Színházzal. Isten hozott ezzel a kérdéssel és kéréssel. Szép emléket őrzök, általában a szépeket őrizgeti az ember jobban, legalábbis a magamfajta. Egy gyakorlatilag 2 éves korszaka volt az életemnek az, amikor a Békés megyei Jókai Színház munkatársa is lehettem. Nevelőtanár lettem Orosházán, a régi gimnáziumomban, és így történt egy nagyon érdekes lövés, ma így mondjuk, az életemben, amikor kaptam egy olyan feladatot, hogy találja ki valamit, hogy gyerekek ne szedjék fel a parkettát a kollégiumban. Nem is, pontosabban írtam egy 10 ötletet, és a gyerekek a Deszka színpad névre szavaztak. Azt választottuk, és ez egy nagyon szép kis kaland volt, amiben a legjobban egyszer csak Kis Anna, költőnőt, a Kizsadányi Békés megyék, őnek földolgoztam egy költői játékát, amire ő maga is azt mondta, hogy nem is hitte volna, hogy ez színpadon megjelenhető, csak ilyen úgymond lökött fantáziájából eleresztette a játszó kedvét. Nagyon büszke voltam, és elszálltam, és akkor elfogadtam ezt a meghívást, ahol ilyenek voltak, mint a Csabai Színház főrendező, és a Renz Antal főrendező úr személyesen megnézte ezt a dolgot, és azt mondta, hogy András, ez nagyon jó, ez teljesen kész. Azt mondja, hát nem akarsz eljönni a színházba, nekem most kéne egy színházi titkár, közművelődési titkár. Meg egyúttal azt is jelenteni, hogy a színjátszó stúdiónak lennék én a vezetője. Na itt kezdett ereszkedni a lábam, hogy te jó Isten, mit ír nekem azért, hogy kerülök én oda. Jaj, de hogy is nem. Aztán mentem ajtóstól. Akkor egész konkrétan arra válaszol, hogy 82 és 84 közé tenném, ha jól emlékszem, azt a 2 évemet, amit a színházban tölthettem el, pláne az, hogy a stúdiót rám bízták, ez aztán pedagógia volt, színészpedagógia, színésznevelés, színészképzés, és ami még ehhez jön, hogy akkor volt nagyon divatos megjelenése, az azóta is önmagát igazol drámapedagógiának, hogy a pszichodráma, a drámajátékok. És ami viszont nagyon szépen sikerült, és amire tényleg büszke vagyok, hogy tudtunk olyan előadást csinálni, aminek én voltam a rendezője, mai napig hajtogatom a szép nagy plakátot Séner Mihály fejlécével, amit a színháznak tervezett, és Csukás István Ágacska, én most hallgattam a rádióban ma vele készült interjút, hogy ma már ugye díjat neveznek el róla életében, úgyhogy erre külön büszke vagyok. Sajnos, hogy ő nem tudott eljönni a bemutatónkra. Én rendezhettem meg egy olyan előadást, aminek a stúdiósaim, az akkori belső színjátszó stúdiósok voltak a szereplői, és én a saját fantáziájámat teljesen szabadjára engedve egy olyan előadást rendezhettem, amiben amatőr színjátszó komédiázás ment, mint az én orosházi Deszka színpadomban, ugye, ami már nevet szerzett erről a szokásáról, és ez csodálatos élmény volt. Ez úgy kezdődött, hogy van egy festőbácsi, és akkor az ott varázsol, és jönnek a figurák, ugye az letört Ágacska, ismerjük a sztorit, és akkor én ezt úgy csináltam meg, hogy én bemutattam a festőbácsival a színház munkatársait. Tehát a világító bácsik ott vannak fönn, és csináltok egy kék fényt, oké. Kihúzunk egy nejlonfóliát, és akkor az alatt ott lesz a víz, ide egy kis kéken zöldet világítsatok be. És a gyerekekkel együtt, a nézőkkel együtt, és egyszer csak jöttek a nézőtérről be a faragó, a Topi, azt mondja, szervusztok kis pajtások. Nem láttátok a haverjeimet? Így mondta, és kijavítottuk, hogy nem úgy kell mondani. Képzeld el ilyen játékot, jobbról, balról. Bejöttek a drága szüleim, és nézték, hogy te ez az nem a fiam volt, de igen. Azelőtt ekkora szakállam volt, ilyen hajam, és levágattam mindent az előadáskor, és csak ott, úgyhogy senki, az apám nem ismert meg. Fölmentem és doboltam a zenekarba, és onnan irányítottam a játékot, kijöttem, bementem. És egy nem konfúz, de egy olyan játék volt, amit a pesti műsor, akkori pesti műsor, a Lír király és a Ágacska az év előadásaként. Hát ami torokszorító, és hát pont most, hogy itt Szegeden beszélünk, azt azért el kell mondjam, alig tudom majd végigmondani, hogy olyan barátaim, aki a Józsa Misi, aki orosházi volt,
diákszínjátszón volt a deszka színpadban. Úgy épp most a napokban kellett tudomásul venni, hogy Bicskei Lukács, aki viszont szegedi indulású, szintén amatőr színházi világból ismertem meg, egy kiváló és nagyon-nagyon élményszerű ember volt, mint pályatárs, mint kollega, mint barát. Családját is nagyon szeretem, és hát ezt kell így fölfognom, hogy tavaly a Józsa Misit, most meg a Bicskei Karcsit, így mondták Szegeden, Bicskei Lukácsot kellett így letudnunk a földi barátságok közül, vagy a konkrét földi világból. Azóta, amióta eljöttél onnan a színházból, hogy 84-et írunk, azóta voltál a Békéscsabai Jókai Színházban. Hát most azért beletaláltál ezzel a kérdéssel. Egyszer voltam. Aha. Na ez volt az én történetem, amit el kellett mondanom. Nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál. Hát, és bízom volt. benne, hogy a békéscsabaiak is örülni fognak annak, hogy ilyen csodás történetet Ezt fogják hallanak. látni a Csabai Színházban? Igen. Jaj, akkor üdvözlöm őket.